Kedves nézőink, szeretettel köszöntöm én is Önöket a Hitelestek online kiadásában. Ez most egy kísérleti műfaj. Nagyon reméljük, hogy a vírus fenyegetés és a pandémia idején egy újdonsággal is tudjuk a figyelmüket megköszönni és magunkra irányítani. A Hitel februári lapszámának a témájában beszélgetek Salamon Konrád főiskolai tanárral. Tisztelettel köszöntöm tanár urat. Európa veszélyben van, ezt sokszor halljuk. Azért, hogy magunkénak érezzük ezt a közhelyessé váló fenyegetettséget, talán nem árt kiegészíteni azzal a megállapítással is, hogy a kulturális alapú nemzetmeghatározás és nemzeti identitás is ezzel együtt, és éppen ezáltal kerül veszélybe. És talán röviden érdemes azon is elgondolkoznunk, hogy mi köze ennek a kettőnek egymáshoz. Egy szimpatikus definíció szerint, amely Rémi Brague francia filozófushoz köthető, Európa a folytonos megújulások, a folytonos reneszánszok kulturális vagy civilizációs képződménye, hiszen alapja a rómaiság és az ebből fakadó latinitás, valamint a latin típusú kereszténység a kulturális örökségnek, a szellemi javaknak a folyamatos újragondolására készteti azokat, akik ezeken az alapokon állnak, és próbálnak meg egy koherens, szellemileg is, vagy magyarul identitás szempontjából egybeálló civilizációt képezni. Ez a fajta modell, amely a folytonos megújulásra épít, a hagyománynak, a múltnak, a magunkkal hozott reflexeknek, örökségeknek, képzeteknek a továbbadása révén folyamatos reneszánszba, vagy új és új reneszánsz hullámokba kényszeríti a saját identitásán gondolkodó civilizációt, és ennek köszönhetően a nyugat, vagy mondjuk úgy, hogy az európai modell egy folyamatosan szellemileg és anyagi értelemben is táguló civilizációs képződmény volt, amelynek az önreflexiós képességei azok világtörténelmi összehasonlításban más civilizációkhoz képest páratlannak mondhatók. Az, hogy a mai magyar közállapotokban, a magyar társadalom és a magyar nemzet jelenlegi helyzetében, Trianon századik évfordulóján túl a széttagoltságon és a történelmi leszakadáson úrrá lehessen lenni, azt hiszem nem kapaszkodhatunk másba, mint Európának ebbe a plurális történelem iránti érzékeny gyökérzetébe, amelyhez annyival is könnyebb tartoznunk, hogy a jogi, államjogi típusú nemzeti összetartozás, vagy a vérségi alapú nemzeti összetartozás gondolatkörén a magyar nemzettudat jóval túllépett már, és egy kulturális típusú nemzet meghatározással szervezi, vagy kellene, hogy szervezze önmagát. Azt gondolom, hogy miután Európa önveszélyeztető és a rá kívülről leselkedő veszélyek helyzetéről sokat beszélünk, a migráción és a belső bomlás folyamatain kívül érdemes odafigyelni a kulturális önazonosság és a kulturális nemzet válságának a kérdéseire is. Ezért ez bennünket is a Hitelben foglalkoztat, és ezért törekszünk a Hitel történelmi vonatkozású lapszámaiban olyan kérdéseket felvetni szerzőinknek, amelyek Európa válságának a kulturális tüneteivel foglalkoznak, és ilyen válaszokat remélünk tőlük. A 2021. februári lapszámnak a témája a bizantinizmus, amely egy ellentmondásos, de nagyon régóta használt kulturális kód az európai kultúrtörténetben. Tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy hegeli gyökereken a 19-20. Század fordulóján lévő német politikai sajtó szóhasználatán át a
magyar népi mozgalom, Németh László esszéin keresztül a rendszerváltozáson át folyamatosan jelen van kulturális öntudatunkban és politikai közéletünkben, és valami olyan stílusra, valami olyan intrikus hajlamra és a hatalomhoz való igazodásnak olyan kényszereire utal, amelyeket hagyományosan kelethez, a bizánci modellhez, illetve a görög típusú kereszténység államszervező eszméjéhez, vagy államszerveződésekben betöltött szerepéhez kötünk. Salamon Konrád professzor úr, bizantinizmus, bizánci hagyomány, szélső baloldaliság, tömegdemokrácia címen írt egy esszét lapunknak. Ezzel kapcsolatban szeretném őt kérdezni. Egy általa megidézett Németh László esszével kezdeném. Németh László azt írja egy helyütt, hogy egy elfogulatlan szocialista, aki nem fél a bizánc szótól, ebben az állami rendszerben eszméi ősére ismerhet. És egy kicsit később azt is írja, hogy szocializmus és ivarmirigyek nem szeretik egymást. Hogyan van köze a szocializmusnak, tanár úr szerint, a bizantinizmus hagyományához? A szocialista eszme, mint tudjuk, a bizánci térségben jutott hatalomra, tehát mindenek előtt Oroszországban, majd ugye a későbbi Szovjetunióban, és ennek terjeszkedésével eljutott egész Közép-Európába, ami már idegen környezet volt a számára. Visszatérve tehát a kérdés elejéhez, azt lehet látni, és Németh László is azt vette észre, hogy a bizánci hagyomány rendkívül mértékben befolyásolta, meghatározta ennek a szocialista elméletnek a megvalósulását, az egypártrendszert hozta létre, és létrejött egy pártállami rendszer. Tehát, ahogy kifejti, Bizáncban mindent központilag a központból irányítottak. Tehát a bizánci felfogás lényege, a bizánci állam és a bizánci politizálás lényege, hogy a hagyományokat szigorúan meg kell tartani, tehát az 1054-es nagy egyházszakadás után a keleti egyházban semmiféle reformmozgalom nem valósulhatott meg. Ezzel szemben a nagy különbség nyugat, a nyugati kereszténység, ahol az egyház szinte minden évszázadban átesett egy kisebb-nagyobb reformon, ezt jelentették a szerzetes mozgalmak, legismertebb Szent Ferencnek a mozgalma. Majd ugye jött a reneszánsz, a humanizmus, a reformáció, amely újabb és újabb megújulást, nagy-nagy változásokat jelentett, és itt a reformált egyházak és az eredetinek tekintett úgynevezett katolikus egyház is megváltozott, és egy egész más egyház valósult meg ezeknek a mozgalmaknak a hatására. Nos, mindez Kelet-Európában nem létezik, és azt kellett látni, akik a szovjet szocializmusra figyeltek, hogy Oroszországban egy mozdulatlan társadalom jött létre, egy olyan szocialista rendszer, ami semmiféle reformra, újításra nem volt hajlandó, sőt mindenféle reformot és újítást erőszakkal elfojtott, aztán ebbe bukott bele a végén, mert ez az idejét volt felfogás, 1945 után, a II. Világháború után vált igazán nyilvánvalóvá, amikor, mint már utaltam rá, ez a hatalom kiterjesztette Közép-Európára, Közép-Európa nyugati típusú, nyugati keresztény államaira is a hatását. Ezek az országok valamennyien lázadoztak ez ellen a bizánci felfogás ellen. Gondoljunk csak végig, Kelet-Németország 53-ban már lázadozott, Magyarország, Lengyelország 56-ban, Csehszlovákia 68-ban, és a lengyelek még folytatták a lázadásokat továbbra is, tehát valamennyi nyugati típusú, nyugati eredetű keresztény országban lázadtak a szovjet rendszer ellen, és nem véletlen, hogy a keleti kereszténység országaiban, Romániában, Jugoszláviában, Bulgáriában, a szovjet tagköztársaságokban nem lázadtak ez ellen a rendszer ellen. Ott ugyanis természetes volt,
hogy minden igazság fentről jön, minden parancs fentről jön, fent mondják meg, mi a jó és mi a rossz, és ők ezt természetesen tudomásul vették, és eszük ágában sem jutott, hogy ezzel szemben valami mást, valami ettől függetlent igyekezzenek megvalósítani. Ez viszont a nyugati típusú országokban teljesen természetes. Azért a nyugati társadalmakban, Európa nyugati felén is a 60-as évek közepén, végén még mindig nagyon népszerű volt a szocialista eszme. Hát, ha csak a manapság sokat emlegetett 68-as párizsi események és a 68-as prágai tavasz összecsengésére gondolunk. Mi lehet ennek az oka, hogy latin közegben ez az eszmeiség, ez szintén táptalajra talált? Hát azt hiszem, azzal a közhelyből kell kiindulni, hogy tökéletes társadalom nincs. Tehát minden állampolgár, amelyik társadalomban él, azzal többé-kevésbé elégedetlenkedik is. Mindig szeretne jobbat. Na most ezzel szemben megjelent egy propaganda, amely azt állította, hogy itt van a tökéletes állam. És ami furcsa, és ez mutatja, hogy a propaganda milyen fontos, és hogy az ember mennyire nem hajlandó tanulni és odafigyelni, hogy az 1956-os magyar forradalom, az első győztes antikommunista forradalom egyértelműen bebizonyította, hogy ez egy zsákutca. Hogy ennek a rendszernek semmi köze a néphez, a társadalomhoz és a többi, ez egy erőszakos rendszer. Ezt elfojtották, és utána a Szovjetuniónak újra sikerült elhitetni a propagandával, hogy ami Magyarországon volt, az a tévedések miatt történt csupán, tehát hogy a sztálini korszak tévedései provokálták ki, így lett Magyarország hruscsovista mintaállam, tehát hruscsovék nagyon ügyesen rámentek erre a kérdéskörre, hogy jó, ezek szörnyű dolgok, de ezek nem a szocializmus lényegéből fakadtak, hanem abból, hogy Sztálin ezeket eltorzította, de ők már kijavították. Most ne felejtsük el, mindez egyben meg összetalálkozott a harmadik világ függetlenné válásával. Na most a harmadik világ a nyugat ellen vívta a harcát. A harmadik világ országainak a természetes szövetséges a Szovjetunió volt, vagy azt tekintette természetes szövetségesének, amit a szovjetek igyekeztek is kihasználni. A nyugati országok fiatalsága pedig, ahogy ma is tapasztalhatunk hasonló dolgokat, mindig túlérzékeny volt az ilyen külföldi eseményekre, és hát a harmadik világ pártfogójaként is fellépett, plusz maga is valamifajta reformmozgalomba kívánt belevágni. Hát ez aztán, ha itt 68 előkerült, ez 68-ban meg is történt, 68-ban valóban nyugaton egy olyan reformmozgalom alakult ki, amely Európába tönkre tette a családot, tönkretett egy csomó európai értéket, aminek a következménye ma Európa pusztulása. Van egy nagyon találó mondat, nekem nagyon tetsző mondat tanár úr eszéjében. A Westfáliai béke után mindenkinek tudomásul kellett vennie Európában, hogy ugyanazt az Istent többféleképpen is lehet imádni. Ez szembeállítja tanár úr a keleti modellel, de hát ugye a keleti modellben, akikről beszélünk most, bizantinus reflexekről és erkölcsökről, hát a marxista alapú lenini sztalini kommunizmus az egy ateista dolog volt. Hogyan függ össze az uralom formája azzal a fajta kizárólagossággal, amely szemben áll az imént idézett mondat pluralizmusával? Hát azért találhatott egymásra, mert ahogy a keleti egyház magát az egyedül tökéletes egyháznak tekinti, ugyanúgy a marxista-leninista elképzelés is azt állítja, hogy ez a világon a legtökéletesebb elképzelés, tehát ezt csak jól meg kell valósítani, és akkor minden jó lesz. Na most ezzel szemben a nyugati típus az kritikusabbá vált a Westfáliai béke után, ugye tudomásul kellett venni a sokszínűséget. És ez egy olyan pluralizmust jelentett, ahol mindenki kereste az egyre jobb megoldásokat. Tehát kialakult egy állandó reformálás. A reformációban fogalmazódik meg az, ami a középkorban is tapasztalható volt, de Luther fogalmazza meg, hogy az egyházat állandóan reformálni kell. Most ez vált a központi elképzelésé, és ezt a katolikus egyház is megcsinálta. Na most a reformálás
ból azt is kell le lehetett vezetni, és le is kellett vezetni minden gondolkodó embernek, hogy nem csak az egyházat kell állandóan reformálni, hanem még inkább kell a világi intézményeket reformálni, hisz a világi intézmények sokkal változékonyabbak, mint az egyházi intézmények. Ezért furcsa, hogy Magyarországon az úgynevezett ellenforradalomnak a legérdekesebb, hogy mondjam, legnevezetesebb képviselői reformátusok voltak. Úgy látszik, hittanórán, amikor tanulták, hogy állandóan reformálni kell, arra nem gondoltak, hogy ez a társadalomra is igaz. Úgy leegyszerűsítették az egészet, hogy az állandó reformáció csak addig szükséges, amíg ezzel a római pápát bosszantjuk, a többi területre ez már nem számít. Tehát most a század előre gondolok, Tisza Istvánra és társaira, akik a mozdulatlanságot hirdették, és minden reformálásnak ellene voltak. Tehát itt a reformálás, a sokszínűség a fontos, és ez alapozta meg a plurális demokráciát is, és az önkormányzatiságot. Tehát, hogy a protestáns egyházakban az önkormányzatiság kialakult, ugyanez hatott a katolikus egyházra is. Tehát az a plurális demokrácia, ami ma Európában tapasztalható, és ami itt-ott veszélyben van a tömegdemokráciákkal, az annak az alapja a keresztény pluralizmus és a keresztény tanításnak a sokszínűsége. Hát, hogyha már a baloldalról vagy a szocializmusról beszélünk, akkor itt a tanulmány címe szerint is ezt összefüggésbe kell hozni a szélső baloldali gondolkodással. Itt szintén idézném tanár úr eszéjét. Vannak olyan jobboldali politikusok, akik nem vették észre, hogy miközben túl messzire menekültek a baloldaltól, egyre inkább közel kerültek a szélső balhoz. Ebben a mondatban első hallásra van egy ellentmondás. De én emlékszem tanár úr óráiról arra kördiagramra, amelyben a politikai pártok elsőre talán lineárisnak tűnő egymáshoz képesti elhelyezkedését ábrázolta nekünk a szélső baltól a szélső jobbig. Kérem, hogy beszéljen erről egy kicsit. Igen, hát ez egy nagyon reménytelen kérdés, de azért beszéljünk róla. Mert az emberek szeretik leegyszerűsíteni a dolgokat, és valóban erről van szó, hogy a különböző pártokat, ha felsorolják, akkor az egy egyenesen képzelik el. És volt olyan MDF-es politikus is, aki annyira ellenségeskedett a baloldallal, és annyira elment jobbra, hogy már a szélső jobbon kötött ki, és ott nem vette észre, hogy hol van. Tehát ezért próbáltam megértetni, hogy ne egy egyenes vonalon képzeljük ezt el, hanem egy kör mentén képzeljük el, és nem azért, mert én mondom, hanem mert a szélső bal meg a szélső jobb végül is ugyanazt csinálja. Csak másfonnét indulnak. Felszámolja a demokráciát, és egy totális diktatúrát vezet be, a maga módján egy pártállami rendszert teremt. Most lehet idézőjelben mondani ezt a pártállami rendszert, de a szélsőséges szocialista rendszerek, tehát a kommunista rendszerek, ugyanúgy pártállami rendszerek, mint a nemzeti szocialista rendszerek. Egy pártállami jön létre, és itt ez részben hasonlít megint csak a bizánci cezaropapizmushoz, ahol az ideológia és a politika összefonódik. A szélső jobb oldalon és a szélső bal oldalon is ez a kettő összefonódik. Az ideológiát a párt legfelsőbb vezetősége gyártja és alkalmazza, és ugyanez a legfelsőbb vezetőségnek az irányításával működik az államgépezet is. Tehát egy teljes összefonódás van az ideológia és a politika között, ahogy a cezaropapizmusban az ideológia az egyház, és a császárság pedig az állam. Tehát itt is ennek a következményét látjuk. Most visszatérve ehhez a diagramhoz, tehát ha úgy ábrázoljuk ezeket a tényeket, ezt a sokszínűséget, sok pártiságot, hogy tudomásul vesszük, hogy van egy szélső baloldali irány, van egy baloldali irány, és azért állok itt meg, mert ez nálunk különösen gond napjainkban, az emberek leszoktak arról, hogy ezt a kifejezést, hogy szélső bal használják. Holott a szélső baloldali kommunisták és a baloldali pártok között hatalmas a szakadék.
A baloldali pártok alapértéke például a demokrácia. A szélső baloldal legelőször a demokráciát számolja fel. Tehát ma, amit a sajtó ír, hihetetlenül félrevezető, mert mindenkit baloldalilag nevez, aki az úgynevezett nemzeti oldalnak nem tetszik. Tehát itt óriási különbség van, és ezt kellene tudomásul venni a bal és a szélső bal között, és ezért beszélek arról, hogy a szélső bal közelebb van a szélső jobbhoz, mint magához a baloldalhoz. Most, ha tovább megyünk ezen a körön, akkor a baloldal után találunk egy bal közepet általában, majd a centrumpártokat, és utána átérünk a jobb oldalra, a jobb középre, a jobb oldalra és a szélső jobbra. Tehát ahogy a szélső jobb és a jobb oldal között is óriási a különbség. Mert azok, akik például nálunk most nem hajlandók a baloldal és a szélső baloldal különbséget tenni, hihetetlenül föllázadnának, ha azt mondanám, hogy akkor Horthy meg Szálasi között sem volt különbség. Hát hogyne. Ezen fellázadnának joggal, mert valóban nagy óriási különbség volt. Na de ugyanezt meg kell tenni, tehát a jobb oldalon is, és a bal oldalon is. Tehát az alapfogalmakat kellene először tisztába tenni, hogy meg tudjuk különböztetni magunkat egymástól, és megfogalmazhassuk azt, hogy ezzel vagy azzal az irányzattal miért nem értünk egyet, más irányzattal pedig miért tartjuk elképzelhetőnek az együttműködést. Itt aztán a történelmi érték kérdése is felvetődik, és én ezt is tágabban értelmezném, mint szokásos. Én azt mondom, hogy ami kívül van, vagy túl van a szélső jobbon és a szélső balon, az mind érték, abban mind van érték. Tehát nem igaz az, hogy a baloldal az nem érték, csak a jobb oldal érték, és fordítva. A baloldalon épp úgy alapértékeket találunk, mint a jobb oldalon. Napjainkban ezek az értékek már sok esetben persze közösek. Kétségtelen, hogy kezdetben például a demokratikus alapértékekért elsősorban a baloldaliak küzdöttek, meg a szociális igazságosságért. Ma már ez a jobboldali pártoknak is alapértékük és törekvésük. Tehát ez nem különbözteti már meg őket. De ugyanakkor, mikor azt szokták mondani, hogy fölösleges ma jobb meg baloldalról beszélni, én azt említeném meg, hogy azért van egy alapvető különbség. A baloldal továbbra is egyik legfontosabb jellemzője, hogy radikális. A jobb oldalnak pedig az alapértéke a konzervativizmus. Tehát a radikális és a konzervatív az különbözik egymástól. Tehát abban viszont hasonló, hogy a radikális is demokrata, és a konzervatív is demokrata napjainkban, legalábbis szerencsés esetben. De az, aki nem, az már ugye szélső jobboldalinak számít. Tehát ezeket a kérdéseket kellene megpróbálni tisztázni, és akkor talán a társadalomban a szót értés elfogadhatóbb, vagy hatékonyabb lenne, és azt a mérhetetlen gyűlölködést, ami a napjaink társadalmaiban jellemző, azt talán egy kicsit csitítani lehet, mert egy ilyen gyűlölködéssel, a másik teljes semmibevételével nem lehet előbbre jutni, és egy ilyen gyűlölködő társadalomban az emberek nagyon is rosszul érzik magukat, tehát ezeken túl kellene lépni nagyon gyorsan. Milyen jön képbe az írása címében utolsónak említett tömegdemokrácia ebből a szempontból? Igen, hát az megint egy kényes kérdés, finomporva tömegdemokráciának nevezzük, de én szeretem használni az ochrokrácia szót, ami magyarul csőcselék uralmat jelent. Na most meg kell különböztetni a demokráciát az ochrokráciától, tehát a népuralmat a csőcselék uralomtól. Itt a különbség az, hogy a nép az felelősségteljes. A csőcselék az felelőtlen. Tehát a nép képes felelősségteljes döntéseket hozni, viseli a következményeit a döntéseinek, a csőcselék erre nem képes. Bingo István fogalmazta azt, hogy a nép az átlagemberek többsége.
Tehát erről van szó, ez az ő döntésük a demokrácia alapja. A felelősségteljes döntés és a felelősség vállalása a döntésért. Ezért a legfontosabb az önkormányzati demokrácia, és a legműködőképesebb az önkormányzati demokrácia, mint utaltam rá a vallások kapcsán, mert az önkormányzati demokráciában sír nevet alapon döntenek. Tehát az önkormányzat annyi jogot kap, hogy maga határozza meg az életét, de ha rosszul dönt, akkor a következményeit is viselnie kell. Na most a mai tömegdemokráciáknak nevezett társadalmakban létrejöhetnek olyan csoportok, amelyek csak követelésekkel állnak elő, más szóval handabandáznak, de különösebb értéket felmutatni nem tudnak. Tehát olyan csoportok vannak, amelyek párhuzamos társadalmakat próbálnak teremteni. Kivonulnak a társadalomból, de ugyanakkor teljes szavazati joguk van, és tömegeiknél fogva befolyásolni tudják a demokrácia működését. Ez jelentős mértékben a politikai színvonalat zülleszti, csökkenti. Ugyanis ennek a rétegnek a megnyerése a politikus számára fontos, hogy szavazatokat kapjon. Ezt a réteget viszont gondolatokkal nem nagyon lehet megnyerni, viszont botrányokkal igen. Tehát ha nem azt bizonygatom, hogy az én programom milyen nagyszerű, mert azt úgy sem értik meg, hanem ha azt bizonygatom, hogy az ellenfél politikusai mind bűnözők, gazemberek, tévejgők, mindenféle káros szenvedélyek rabjai, elköstelenek, ha ezeket napvilágra hozom, és ezzel van tele a sajtó, akkor ezzel megnyerem azokat a szavazókat, akik gondolkodásra képtelenek. Csak a felvetődik a kérdés, vajon lehet-e színvonalas demokratikus társadalmat létrehozni gondolkodásra képtelen szavazók szavazataival? Vagy pedig arisztokratikusnak hadd, de nem az, a szavazás jogát bizonyos műveltségi szinthez kellene kötni, ami egyébként demokráciákban előfordult. Tehát, hogy a szélsőséges példát mondjak, hát aki analfabéta, az hogy akar titkosan szavazni? Nagyon izgalmas kérdések ezek, sajnos hamarosan lejár az időnk, úgyhogy utoljára megkérdezném tanár urat arról, hogy miután ezzel a nagyívű eszével bennünket meglepett, most mind dolgozik, várható-e a közeljövőben valamilyen munkája a könyvespolcokon? Hát elnézést kérek, de azt hiszem most már nyugállományba vonulok, itt az ideje, hogy eltűnjek. Hát elkészül egy könyvem, Kovács Imréről elkészült, nyomdában van. A tanulmányaimat megpróbálom egy kötetbe rendezni, az ugye ígéret szerint megjelenhet. Aztán, hogy milyen újabb kérdésbe botlok bele, azt most nem tudom, mert most el vagyok foglalva az egykori tanulmányaim összefésülésével, hogy az minél hatékonyabb legyen. Mert a célom az, hogy mindazon politikai értékeket, amelyek a magyar történelemben és főleg a 20. századi történelemben találhatók, azokat megismerjük, ugyanakkor egyetlen irányzatot se értékeljünk túl, és ne essünk bele abba a hibába, hogy amikor a jobb oldal van hatalmon, akkor minden jobb oldali értéket felértékelnek, és minden bal oldalit hibáztatnak. Ha a bal oldal van hatalmon, akkor ez fordítva történik, nem ilyen egyszerű a világ. Tehát mindig minden értéket el kell ismerni, itt kezdődik a demokrácia, hogy úgy mondjam. Köszönöm szépen a válaszait, kedves közönségünk, Salamon Konrád főiskolai tanárt hallották, és ajánlom figyelmükbe a Hitel februári lapszámát, már a boltokban kapható, és márciustól pedig online is elérhető. Köszönöm, hogy velünk voltak.